Honfitársak, amikor legutóbb portyáztunk, ezekre a gallokra rá. Volt náluk varázsital és pitbull. És mivel mind a ketten nagy túlerőben voltak, el kellett inalnunk. Azt azért nem. Csak el kellett hagynunk a hajót fokozott tempóban. A jéghideg tengerben. Langyos volt. Jéghideg. Jól van. Azért, hogy megint el ne merüljünk, a gallhajókat elkerüljük. De másoknak nincs kegyelem. Hip, hip. Hajó! Jobb fele! Nyeld le az idézeteidet, mint a tengervizet. Támadó állás, Potter! Készítsd a vastrangot! Csigavér, fruska, nyugi. Hiszen nincs is olyan, hogy vastrang. Persze, tudtam én, hogy nincs. Egyiptomi kapitány! Mi vagyunk? Egyiptomi, végre nem gall, gazdag zsákmányt sugall. Ipso facto. A gallok lehidallott. És a nyele, ide vele! Engedjetek ide le! Hé, mi folyik oda lent? Újra hányódunk a mélyben. Abyssus abyssum invocát. Nyeld le az idézeteidet, mint a tengervizet.